Bajskét megpróbálnak hátrább vonulni. Közben elhangzottak magyarul is a vezényszavak. A mesterlövész két terroristát talált el, az egyik magával sorolta. A műveleti csoport tagjai 2 emberrel lőttek. Az egyik, aki kicsit bombán nézett kifelé a fejéből, hogy mi történt, a másik, aki a földre került, ő csak megsérült. Húzzátok végig! Kényszerítő eszközöket használva már vezetik is el, közelítenek a falhoz, a lényeg, hogy minél kevesebbet lásson. Közben itt csúsznak a biztosításai, zajlik a háttérben, ezután pedig a járművek vizsgálásra kerül sor. Meg kell róla bizonyosodni, miután sűrű lakott területről van szó, hogy nincs-e esetleg bomba beépítve valahol. Megállapították, hogy a jármű tiszta, csak a zavaró berendezés van benne, azt pedig a legbiztonságosabban taposással tudják most megsemmisíteni, nem fegyverrel, nem robbantásra. Pontosan
Lancsainál felslakozik föl. Köszönjük szépen nekik a bemutatót, a Zrínyi Most-Nemzetvédelmi Egyetem Szárazföldi Műveleti Tanszék harckocsikról és lövés hallgatóinak a bemutatóját láthatták.